ezekben a napokban ezen a helyen letartóztattak egy 34 éves, 4 gyermekes agrármérnököt. Hamarosan közölték vele, hogy a Népköztársaság államrendje elleni szervezkedés kezdeményezésével és vezetésével vádolják. Azokban az években nem létezett büntető törvénykönyv, ezt a büntetőjogi szabályok hivatalos összeállítása nevű kompiláció pótolta, amelynek első paragrafusának első bekezdése határozta meg ezt a cselekményt. Azt is, hogy az 1/1 büntetése halál, vagy életfogytig tartó börtön. Az a majd 60 évvel ezelőtti fiatalember addig már annyi mindent élt át, hogy az még azokban a meglehetősen mozgalmas időkben, a 40-es és 50-es években még Magyarországon is ritkaság számba ment. Szerzett jogi diplomát, volt hivatalnok, fegyveres antináci ellenálló, heggesztő és segédmunkás, Teleki Pál munkaközösségi tag, a Kisgazdapárt parlamenti titkára, a párt vezetőjének Kovács Bélának jobbkeze, a KATPOL és az ÁVO fogja, segédmunkás, sáncolási csoportvezető, ahol a sáncolás nem a sakjátékból származik, levelező agráregyetemista és Petőfi köri szónok. 60 évvel ezelőtti 1956-os pozícióját így határozta meg egy interjúban. Október 23-át civilként töltöttem, mint az egész életét. Ez körülbelül 3 napig tartott, aztán következett megint a Kisgazdapárt, a Parasztszövetség, az egykori politikai mentor Kovács Béla felhozatala Budapestre, az indiai közvetítők számára egy valóságos forradalmi nagykoalíció megszervezése és Nagy Imre kézirataiak kicsempészése nyugatra. Ezt az utat mind végigjárta, és még így is akadtak járatlan utak. Idézem, egy más kibontakozást feltételezve, ha akkori magamból indulok ki, valószínűleg beléptem volna a Nagy Imre féle új magyar szocialista munkáspártba. Egyrészt, mert teljesen őszintén hittem, hogy szocialista kibontakozás kell, másrészt a kommunista párt morális hitelvesztésével szemben a Nagy Imre vezette pártnak megvolt a lehetősége ahhoz, hogy fehér lappal induljon. Ezt mondotta 1985-ben Hegedűs B. Andrásnak életút interjújában. Később hozzátette, ha lesz valamikor 5 perc, politikai 5 perc Magyarországon, amikor egy formálódó időszakban szükség lesz olyan emberre, aki kommunistával és népivel egyaránt szót tud érteni, és akinek tiszta a lapja, ha kellek, én ott leszek. Ha nem kellek, akkor nem. Lett politikai 5 perc, valamikor 1989-ben. Csak előtte lett még 6 év börtön, fordítás szakmányban, fordítási élvezetből, írás, beszélgetések, ellenzékiség, sok-sok minden, amíg az a 4 gyermekes jogász, agronómus, forradalmár, Göncz Árpád a harmadik Magyar Köztársaság első elnöke lett. Ez eddig olyan, mint egy mese. Ha Alejo Carpentier vagy Gabriel García Márquez írja a Haitiról vagy Kolumbiáról, akkor úgy hívjuk mágikus realizmus. Ha Kafka, Kundera vagy Örkény, akkor kelet vagy közép-európai abszurd. A mesékben csodák történnek, ebben is, mert a 60 évvel ezelőtti elbukott forradalom 89-ben életre kelt, újjászületett. 1991-ben egy könyv előszavában Göncz Árpád 1956-ot újkori történelmünk legnagyobb tisztító viharának, köztársaságunk léte megteremtőinek nevezte. Akkor tényleg úgy tűnt, a forradalom története végre elbeszélhető, és hogy a történet megtisztít. 25 év után elmondható, hogy a jelenkori magyar történelmnek nincs részletesebben feldolgozott eseménye, mint az 1956-os forradalom. Nincs olyan mozzanata a magunk mögött hagyott századnak, amelyről többet írtak volna. Legfeljebb az első világháborút és a régi Magyarország történetét lezáró trianoni békeszerződést, vagy a következő világháború végének véres magyar drámáját említhetnénk. Nincs olyan eseménye a magyar történelemnek, amelyet még ma is ennyire számon tartanának, vagy egyáltalán ismernének világszerte. 25 év múlva
az a magyar köztársaság, amiről első elnöke beszélt, nincs többé. 1956 nem vált tisztító viharrá, ahogyan az Göncz Árpád, Mérai Tibor és Acél Tamás két egykori kommunistából lett 1956-os forradalmár, híres könyvének címét felidézve, érvényét kiterjesztve várta. 1956, mondhatnánk természetesen, olyan lett, amilyen a mai Magyarország. Ellentmondásos, olykor zűrzavaros történetek sorozata, ádázul egymásra feszülő értelmezésekkel és homlok egyenest eltérő tulajdonított jelentésekkel. Kint a világban pedig halványuló, még mindig jó emlék rólunk. Emlék, amelynek a mai Magyarország valósága mindegyre ellentmond. Amit ezért mind nehezebb megérteni. Emlék, ami most múlik pontosan. Az emlékképen Magyarország arca körülbelül 50 éven át az 1956-os Budapest arca volt. Az 1989-es harmadik magyar köztársaság arca első elnökének arca volt. De ez a kép emlék, a múlté. Kedves barátaim, Göncz Árpád elment, számomra, számukra ő testesítette meg leginkább azt, ami a magyar demokrácia lehetett volna 1989 után. Lehetett volna, mégsem az lett. De ez nem rajta múlt. Ő megtette, amit tehetett, még az arcát is odaadta az országának, a köztársaságának. Az emléktáblák, az emlékhelyek a múltba révedés helyei. Mint egy varázstükörben felidézzük az elmúlt, elhalványult arcokat. Ha itt is így teszünk, nehéz lesz Göncz Árpád szemébe nézni. Nem azért, mert haragszik, szeliden mosolyog majd a szeme, mint ezen a képen, és majdnem mindig. De akkor is nehéz lesz. Mert halk, kicsit rekedt hangján azt kérdezi tőlünk, és másoktól, de még saját magától is, hogy miért van az ország mai arcán 1956 szabadság ünnepe helyett szöges drótkerítés. Mit keresnek ott pusztuló falvak? Mit keres ott művészi és politikai gics? Miért látjuk rajta új önkényurak zavart és önelégült vigyorát? Mit tettünk, hogy ilyen lett? Mit teszünk, hogy ne ilyen legyen? Göncz Árpád elment, jó lélekkel emlékezünk rá. A kérdéseket itt hagyta, ő már nem segít nekünk megválaszolni őket. Ő megtette, amit tehetett. 1956-ban, a 80-as években, 1989-ben és utána is. A többi a válasz, ha van, itt maradt az a mi dolgunk, leányaié és fiaié, leányainké és fiainké. Köszönöm szépen figyelmet!